Az újvidékieknek és a sportkedvelőknek Rád Géber László neve nem ismeretlen. Edzői pályafutását az újvidéki Vojvodina női kosárlabda ifjúsági csapatával kezdte. Nagy sikereket élt el nevelőedzőként, 4 országos döntőt nyert több korosztállyal. 1991-ben megkapta a felnőtt csapat karmesteri pálcáját is. A kieső jelölt újvidékieket rögtön az első évben a döntőig vezette. 1993-ban a háború miatt Pécsre igazolt, és az elkövetkező 15 évben, figyeljék csak, 777 magyarországi és nemzetközi bajnoki és kupa mérkőzésen irányította a hazai csapatot, és ez még csak a kezdet volt. Rád Géber László hétfőn előadást tartott a magyar tannyelvű tanítóképző karon Szabadkán. Ekkor írta a megtiszteltetés, hogy interjút készítettem a sport legendával. Hétfői műsorunkból a beszélgetés kimaradt, a Pásztor István halála okozta műsorváltozás miatt. Az interjút most tekinthetik meg. Szabadkán tart előadást dr. Rád Géber László, a kosárlabda vajdasági származású élő legendája. Edzőként számos bajnoki cím, kupagyőzelem, Euróliga győzelem évedzőjédül áll sikerlistáján. Jelenleg a Nemzeti Kosárlabda Akadémia szakmai és stratégiai igazgatója. Kihasználjuk mi is az alkalmat, és a közügyekben kérdezzük a szakmáról, a jelenlegi munkásságáról, annak vajdasági vonatkozásáról. Köszöntöm a közügyek stúdiójában. Újvidéken, ugye Újvidékről származik, milyen volt annak idején belecsöppenni a magyar kosárlabda világába, hogyan emlékezik vissza? Igen, elsősorban én elmondanám, hogy egy kosárlabda családból származom. Újvidéken volt egy telepi partizán, meg volt egy Vojvodina. Édesapám a telepi partizánt valójában felépítette, NB1-et játszottak 60-as években, többszörös ifi bajnokok. Volt szövetségi kapitánya 60-as években, egy évet női válogatottban, idősebb Rád Géber László. Édesanyám pedig Pavlik Julianna, ő kétszeres jugoszláv bajnok. 1969-ben és 70-ben a Vojvodinával kétszeres bajnokok. Véger Mária édes generációja, és akkor én már megvoltam, tehát akkor ezért lett ennyire minőségi játékos, de 17 éves korában válogatott volt, és akkor belecsöppentem ott a kosárlabdán, a Vojvodinát vezettem, az újvidéki Vojvodina felnőtt csapatát, 3 évig, és akkor ott, amikor elkezdődött a bolondháza, a délszláv háborúnk, nem tudtuk, hogy merre, akkor én is valójában átigazoltam Magyarországra, Pécsre, és 15 évet töltöttem Pécset. Úgyhogy valójában sokan, én ugye akármennyire Szabadkát sajátomnak érzem, és én most itt nem tudom, szabad itthon éreznem magam, de sokat jártunk Szabadkára, a Vojvodinával, sok tehetséges szabadkai lánynak is voltam az edzője, Csantavéri, Bács-Topolyai, és nagyon sok kedves barátom van ebben a városban, de úgy valójában én azért Újvidék, én ott a magyarokkal a művészklubba találkoztam, az Újvidéki Színházba, tehát nem kötött annyira, mint amikor ugye elkerültem Magyarországra, és sokan Magyarországon úgy nem is tekintenek engem a délvidéki srácnak, ugye 10 évig szövetségi kapitány voltam, Moszkva, Isztambul, mindenfelé, és hát belecsöppentem, nem volt könnyű. Tehát nem volt könnyű bennünket, más idők voltak. Tehát én akkor 3 évet vártam a magyar állampolgárságra, álltam sorba az ukránokkal, tehát nem ezek az idők voltak, és tehát nem vártak annyira tárt kezekkel. Szakmailag milyen kihívás volt? Oda hát elmondom, hogy a magyar női kosárlabda akkor is, meg most is negyedikek vagyunk Európában, legyőztük a Szerbiát. Hát legyőztük az Európa bajt, tehát a magyar női kosárlabda mindig is jó volt. És Pécset, ugye én Pécsre mentem, Pécset azért mi 3-szor Final Fourba kerültünk. Tehát ott voltunk a legjobbak között. Van különbség, vagy volt különbség a szerbiai és a magyarországi női kosárlabdában? Például 1991-ben Jugoszlávia
második volt az Európa-bajnokság, Magyarország harmadik. 93-ban Jugoszlávia nem játszott, Magyarország 8. Tehát ott volt a nagy Jugoszláviával. Úgyhogy nem volt ez minőség volt is, és hogy a magyar bajnokságban akkor is, sőt akkor az egyik legerősebb bajnokság volt Európában. Ez a férfiak bajnokságában mennyire tükröződik? Ott nagyon. Tehát a férfi kosárlabdát nem lehet összehasonlítani. Tehát Mi ennek az oka? Hát sok oka van, kultúraépítése, mi viccesen mindig azt mondjuk, hogy a szerbek az apák viszik az edzésre fiúkat, a magyarok nem, meg az anyák. Ez vicc nyilván. Ez vicc. Hiányoznak a testek. Tehát valójában ez a dinari rassz, ami van. Tehát magas nyúlán. Igen, a magasságot nem lehet tanítani. A magasságot azt nem lehet tanítani. Tehát még egy kultúra. Tehát én valójában azt mondom, hogy a legnagyobb különbség a délvidéki, tehát vajdasági szemmel nézve az, hogy 56 után Magyarországon féltek a tömegektől. Jugoszláviában pedig a sportot kihasználták, hogy használják a tömegeket. Tehát minden város kapott egy létesítményt. Emlékezzünk vissza Szarajevó olimpiai játékok, Belgrád, kosárlabda, Európa-bajnokság, Split Universiade, Szarajevó olimpia, Újvidék, asztali, és sorolhatnánk. Ljubljana kosárlabda világbajnokság, és a létesítményekkel megváltoztatták a világot. 60-as években, 70-es évek elején Magyarországon szabadtéren és istálokba kosárlabdáztak, a Pionír, a mai Alexander Nikolic csarnok pedig már állt. És ha már erről beszélünk, tehát a szervezet, úgy néz ki, hogy akkor Magyarországon is egy ilyen szemléletváltás lépett be, mert ön ugye a Nemzeti Kosárlabda Akadémia szakmai és stratégiai igazgatója. Nem tervezik, hogy ugye mondjuk a birkózás vagy a labdarúgás példáján keresztül meghonosítani egy alközpontot? De. Én ezt már régóta tervezzem. Én voltam Szabadkán, tárgyaltam emberekkel, volt polgármesterrel is beszéltem, Pásztor Istvánnal is beszéltem. Kellenek azok az emberek, akik ezt befogadják. Itt másképp néznek rá most a kosár, másképp van megszervezve. Én azt gondolom, hogy biztosan nagy szükség lenne, mert főleg a férfi kosár sokkal magasabb szinten van. Mi tudnánk profitálni azzal, hogy olyan gyerekek integrálódjanak a magyar kosárlabda kultúrába, mi pedig tudnánk adni szervezettséget, tehát mindenféleképpen ez terve van véve, termékeny talajra van szükség, befogadó kezekre. Hogy érzi, van itt termékeny talaj? Nekem, ahogy mondtam, rengeteg nem ismerősöm, barátom, gyermekkori barátom van itt, akik pontosan tudják, hogy ki vagyok én, mire vagyok képes, mit csináltunk Pécset, mi az a Nemzeti Kosárlabda Akadémia, és én nemhogy nyitott vagyok, hanem az egyik álmom, ez egyik kívánságom, az egyik stratégiám, hogy a délvidékkel, Szabadkával egy ilyen kosárlabda kultúrát építsünk. Beszélhetünk akkor, hogy szerb vagy mondjuk vajdasági gyökerű, ha nem is magyar játékosok honosításával lehetne emelni mondjuk a magyar bajnokság színvonalát, válogatottat építeni? Igen, én azt látom, hogy valójában a szerb meg a magyar kosár, férfi kosár, tehát a magyar kosárlabdát, a magyar női, szerb nőit lezártuk. Az ott körülbelül egy kicsit jobb talán a szerb, válogatott szinten, klub szinten pedig a magyar. És a férfiben pedig nagyon sok olyan kosaras volt Szerbiában, aki NBA-t játszott, és senki nem játszott semmilyen válogatott. Például volt egy Divac, meg volt egy Babic. A Babic játszott a Cleveland Cavaliersbe, ő soha válogatott, sehol nem hívták be. Pedig 2-16 volt, és NBA-t játszott. Úgy látom, hogy mi, főleg olyan gyerekeknek, akiknek megvannak a gyökerei, esetleg beszélnék ezt a nyelvünket, biztosan nem csak morfológiailag és motorikailag, hanem társadalmilag, erkölcsileg, kultúra, motiváltságban, tehát mindenben, mentális erőben meg tudnák változtatni a mi kosárlabda kultúránkat. És mi teljesen a Nemzeti Kosárlabda Akadémia Pécs nyitva van, most is vannak gyerekeink, és nyitva állunk, Pécs is nyitva áll, de mint ahogy most is, nem kellett kétszer hívni, nem kellett befejezni a
nem kellett hosszú mondatot, összetett mondatot lenni, jöjjek el Szabadkára. Én itt is vagyok, és nagy örömmel. Reméljük, hogy ez egy nagyon gyümölcsöző kezdet. Köszönöm szépen, hogy a vendégem volt. Megtisztelő volt, hogy itt lettem.